Onda ilk kez var. Hozzuk ide a mintát. Nagyon szép jószág ez. Te választottad, Feri? Aha. Tehát még tizenvalahány állat volt ott. Aha. Szép kasi. Aha. De hát, az a kara is szép, úgyhogy az is kell nekünk. Nem csak a comb. Jó? Hiszen keresünk valami kis. Ez valahol fordul. Aha. Már egy picit. Ott. Kitöröm a lábát. Apád, a Marci kérdezi, hogy miért nem tudja a HD izével rádugni a tévére a laptopot. Semmi baj, mi nem. Azt szokták mondani. Tehát, hogyha ezt levágom, akkor szép. Szerintem hagyjad egyelőre. Hagyjad, kérdezzük. Akkor félretesszük. Gondolkodó részleg. Szóval, várj egy picit. Jó, irodalmat kell néznem. Negyedik és ötödik borda között van a tarja meg a igen. Katály szerintem. Azt hittem a netre mész. Hát, tudod, ilyen tacspad, tudod, egy kicsit összetacsoljuk. Valahova. Direkt bepingáltam. Hogy azt mondja? Így van. Mário, ezt jegyezzük meg. Tarja és karaj negyedik, ötödik borda között. De honnan negyedik, ötödik? Mi van az elejétől. És a rövid hosszú karaj meg második, harmadik borda között. De ezt majd milyen kitaláljuk, hogy ezt, hogy az élet, életben... Én szerintem a logikus a fejétől lenne. Hát itt volt a feje. Itt az a feje. Tehát akkor azt mondom, hogy első. 1, 2, 3, 4 és 5. Tehát akkor azt mondjuk... Így hogy a szával a nem, az gerinc, az nem borda. A borda az X-es. És csak levágtunk. Ez, akkor tekerd le a kupakját. Ez az első borda. Egy borda, kettő borda, három, négy és 5. Tehát ha itt bevágsz és itt elválasztod, ez az egész tarja. Ez na, megy, várjál, megvan? Melyik volt? Jó, nézd csak, itt lesz egy ízesülés is, tehát ezt szét lehet szedni. Megvárom. Szerintem állj, itt le. Ugye, konkrétan nézd csak, itt eleve elvágtuk, hogy tök jó, azt vágjunk be oda. Szép, ha ezt elvágtátok, akkor most innen kell egy pálinkát. Ja. Jó, vizítés nekünk. Hát az igaz. Ja, itt a porgok és ez is szóvágás közepén pálinka nélkül. Itt tudsz menni. Menjék erre. Nem, igen, de várj. Tehát azt kell, ki kell csontoznod. Igen. Ki kell csontoznod. Ja, és nagyon ügyesen szalonnal. Szalon, tehát az van, hogy a szalonna megmaradjon a bőrben. Végig így szedjen le. Hát a hátja mentén kéne menni. Ne hagyjuk rajta hús. Nem. Ezen nem kell hús tenni. És ki kell csontozni. Jó? Mondjuk ez a következő feladat. Akkor ezeket félretehetem? Persze. Nagyon szeretjük. Az a hosszú, ez a rövid. Nem bírom meg. Ami rövid, hosszú, ami hosszú, rövid. Érted? Így meg tudom végezni. Legyen ugyanazt tarját, akkor csináljuk párhuzamosan. Most egy új snit kezdődött. Jó, hát majd. Nagyon véreset nem tetjük bele, de... Nem kell így szalodni, meg ragadni, meg... De nagyon erősen kell rázni. Ide jó meleg. Tényleg, hogy belül meleg még? Hát, hogy ideg. Hol lehet ezt választgatni? Anyácska? Veszed? Igen, én sem vagyok. Ne kapkodjon. Nem kapkodok. Nagyjából itt kell lennie, látod? Ahol nézed, hogy már nem csak ki is fordult. Tudom, de már kifordult egy ideje. Ott akarok csak így belevágni. Kezete. Megvan. Most aztán
Lámak. Ezek egységek lesz. Figyelj, hogy csülök. Az ennél bonyibb lesz. Én úgy látom, hogy idáig csont. Szerintem... Itt, így érzem, hogy itt kell lenni. Csak ez az ember. Szerintem, ha emögött bemegyünk, itt, meg itt bevágjuk, akkor ott van a szemfűrész. Tehát azt nem fogjuk eltalálni, de itt bemehetünk odáig. A lényeg, hogy valami pofás kis cucc legyen. Jó? Lehetőségek tárháza. Nem akarom, hogy kilötjönjön. Ez a feje egy, egyik rész. Na, tehát, hogy egyik. Jó! Ugye nem videóztad. De! Volt oda tüze! Ez remek. Nem egyszerű ilyen nagy mennyiségben. Aha, nem van. Bocsi. Ez egy tök vicces, hogy a kanál úgy van megformázva, hogy ilyen... Aha, de ez ilyen haboló kanál, ugye neve. Elég nehéz, hogy csak. Alá akarok nőszi. Nem hogy ilyen sok mindent egyszerre főzünk. Szerintem hagyjuk, rakjuk vissza rá izét. De nincs az, tehát a tüdő, annak alig kell valami. Van még tüdő benne egyáltalán, hogy az elvétni fog. Azt, ahogy egy, az milyen az szerve? Az már is szerintem van. Vagy lészi? Az a szív. Bocsogja. Azt a idő. De kellene egy szúró, ez úgy nem, hogy tüdő, az biztos. Ez egy másik része. Ezek májuk. Egy ez mi? Ez egy szalonnyalag. Neked kéne egy szugró megnézni, ami megfőtt. Ott a fej másik része, nem? De ez nem főtt meg át sehol, még... Aha. Ez... Nem, azt, nem, azt szerintem azt én rontottam el, szerintem... Megfordítod konkrétan... azt? Mi? Nem fordítod? Mi? Ez. Ez másik ez irányba. Ez. De mi? Hogy? Nem fogom érteni, majd ott jön a kocsák hozzám, és itt jó laptopon keresgetünk valamit, és ilyen véres húsztafatok vannak így a billentyű között. Keres valami kóser videót a disznóvágásra. Kóser videó a disznóvágásra? Na, azt akkor megnézem. Egyszerre csak egyfele lehet. Várjunk. Hát, hello. Mi? Azt csinálja pedig. Hát itt vágja le a lábát. De nek sokkal hosszabb lábát. Akkor lehet, hogy ez nem is disznó. Nem kell hinteni. Lehet, hogy ez nyúl, csak nagy. Stúc vagy valami. Két vagy három éve. Nézd csak. Tényleg a sárkányt. Nem csinálják. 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 Nem aha, már ő ott találja, aha. Itt kell bevágni. De várj, nézd csak ő is. Ja. Bevágja, és aztán... Aha, hát akkor... Aha, hát ez. És ez nagyon rémisztő, hogy... Kész, hát ez, aha. Anyád segít, és nézd, hogy gyönyörűen ott a csülök, ennyi. Aha, ezt akartam megnézni egyelőre. Most itt hagyjuk. Elvileg, ugye itt elvágod, nem? Nem, nem, nem,
Csináljuk utána ezt. Itt elvágod először. Itt elvágod először. Itt van itt. Ezt elfűrészelem. Ez volt a láb. Ez volt a lábikó. És most jön a tüvely. Azt mondja, hogy ez van valami hajlat, ez lenne a lába. Két ujjal. Itt van egy érződés, itt van egy nagyobb valami. 45 fokban, nem tudom, hogy itt érti. Konkrétan egy csont van, tehát itt senki nem vág se, nem megy sehova. Ez nem megy, ez egy csont van. Ez kész, tehát ott egy csont van. Nincs semmilyen tértőjület. Lehet, hogy még itt. Ez már lehet, hogy genetikailag módosított disznó. Hát máshol vannak a csontjai. Itt nem megyek sehova. Itt végig csont van. Mi lenne, ha kiszednék itt a... Milyen szart vágott el? Nem tudok bevágni. Hát ott egy csont van. Itt, hát fogd meg, ez csont. De végig. Várja, ott van. Várja. Attól függ, hol nézed? Mintha egy CD-ről? Aha. Ja, persze. Mintha egy csüket. Levágnék, úgy csinálom, most lefelejöm. Nem látjuk. Levágom a csüket. Jó? Ez mondjuk egy csük. Lecsücsülök. Hát azt még nem. Jó, a pitliben van a mihe. Várjon. Ez így. De a másikon is ugyanezt el kell végezni, nem? Mi? Másikon is ugyanezt el kell végezni, nem? Azt mondja, hogy... Macika azt kérdezte, miért nem marhát vágtok? Mondd meg neki, mert nincs itt. Azt mondja, hogy itt újra, és tegyük fel. De... Valami... Valami hasonlót válaszoltam. Szűz pecsenye. Ú, az igen. Ez a szűz pecsenye. Fogalmat. Nem így hirtelen. Én azt gondolom, hogy kéve itt jelent. Csak vigyázz, mert csak hogy a comba legértékesebb húsi, tehát hogy most melyik rész az? Ez. Konkrétan ez egy mutáns, tehát nem az az anatómia, mint annak, amit tévágott. Hát mennyi ez esélyre? Semmi. Hogy mutáns? Több sok esélyre van. Hát sok filmet néztél. Igen, mert tegnap megéreztek az összes. Lehet, hogy űrdisznó, arra gondolsz? Egy ilyen idegen? Csókokat kell elkerülni. Hát itt van. Egyébként. Hogy ezt hogy tudja átvágni? Én meg azt el ne felejtsük. Sikerült kiállítani? Persze. Elég vicces. Ezt nem veszük videóra, vagy éppen. Hogy vágja át az ízesülést? Tehát konkrétan egy bemetszette, azt mondja, hogy jön. 45 fokban. Én videózok, te vágod. Oké, gyere, cseréljünk. Jó. Fingom sincs, hogy mi van itt. Tehát az ember egy fogta, átvágta. De ez nagyon vicces, de itt egy annyiból kérdezte a doktornál, hogy jól látni, itt van. Mondom, jól, nem kezdtem el a távolását.
Csak már rég szintén kívül. Mondom, hogy lehet nekem is feljebb kéne keresni. Ennél is. Ugye nem vagy szintén. Itt az érem, hogy lehet, hogy már valami. Igen, mondtam, hogy hazahozod, és akkor megnézettem veled, elfelejtettem. Viszont megpróbáljuk. De ez már az utolsó. Ja, mégis akkor megpróbálom behatolni az ujjamba. Egy picit vágd meg, és onnantól kezdve. Megmutatom neked, hogy merre van a hol. És az ujjad vagy nyugodt. Ott az ujjam. Hopp, ott megy az ujjam. Hopp, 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 hol az ujjam? Hopp, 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 hopp. Nem, csak próbálom összerakni úgy, nagyjából. Ezt lehet, hogy majd letiltják a YouTube-ról. Ezt lehet így. A három ujjas verzió az meg már nagyon brutális. Igen, igen, igen. No. Mert akkor így mégis tudom. És ezeket feldaroljuk. És akkor, ja, hogy zsírszalonna, igaz? Kettőt legyártottad? Flexrás, izékádak, azok olcsóbbak voltak, mint a régi. De amúgy tényleg nem volt, ha megy. Majd lassan kell a fény. Inni. Na. Hát akkor nézzük, hogy hogy dolgozik. Ott van egy kés, azzal megböködheted. Kicsit tehát, hogy vastag lesz majd. Ja, lehet, hogy kérek majd asszisztenciát, hogyha nagyobb darab. Ezt odéteszem. Hogy vékonyabb csíkra kell vágni. Nézd, ott van lehet, hogy már. Nézzük egy. Ez biztos jó. Na, jól viszi, úgyhogy már látom, hogy... Ez is a rutinosok, ahogyan úgy tudják elvárni. Semmi. Most meg kell darálni. Darált húsból a szakorra. Megdaráljuk. Ide beleteszik, paprikával, sóval, mindent rakszolja, és aztán utána azt majd töltőre. Ez is olyan sem pakolni kéne. Nem? Nem, azt egy pakolodban. Lényeg, hogy így adod. Így adod, és akkor én már tegyed el. Én most ezt tepeszedem. Nem kapja el. Várni kell, őkenedben. Olyan szépen. Feri hullik a haját. Ezt nem lehet adott. Még nem, még. Mert ami itt fölül termelődik, az a kezemen leadódik. Amúgy ez átlagos kolbászra is kerül ugyanúgy. A színe, a kolbász színe, az maga a paprika. Az ízébe is. Ja, hát igen, azért. A paprikás kolbász. Ja, hogy úgy, tényleg van pirosabb, meg van. Már langyosodik, vagy a kezem húlt ki. Ha nem zavar, hogy rajta van én cucc. Ja, hát azt nem tudom. Téged? Engem nem. Téged? Viszont nem kell két kéz hozzá. Az igazság, hogy egy kézzel ezzel így fogod, és egy kézzel meg szerintem tudod. Tehát, tartom is neked. Hát ilyen gombócok, igen, vagy valahogy, ahogy nem nagyon menjen mellé. Így bejebb kell tuszkolni majd őket. Lehet, hogy érdemes közben is. Lehet kisebb léptékben is, hogy ne sokat
kutyuk, és lehet, hogy érdemes ilyenkor ötöllem egy kicsit. Meg tudsz kalni? Aha. Annyira nem lehet azért? Igen, lehet, hogy már nem lehet. Lehet, hogy az elején azért az... Be tudsz kalni rendesen azért? Hát mindegy. Úgy is megy. Annyi lesz benne elsőre, amennyi lesz így. Szerintem hagyjuk így most, aztán... Oké, okay, és meglátjuk. Az maradékokat még beletuszkolom. Meglátjuk, hogy hogy működik. A földre ne potyogjon, nagyon. Igen, bocsi. Semmi baj. Tudom. Egy látszik, kicsit, hogy egy kicsit kijön. Abszolút már jön. Hát, hogy... Tegyen még? Ne, annyi, hogy jöjjön ki mindegy, egy kis kaki a végén. Mert addig úgy nyomjad, mert arra könnyebb a beletre átutatni. Nagyon érzékeny. Egy. Okay. És akkor nézzük, hogy itt. Én meg belezni nem, én ezt szoktam csinálni általában, de múltkor nem jól csinálta az öcsikém, ezt nagyon lazára töltötte, és akkor is volna vége. Hát, ahogy a nylon zacskót vagy a papír zsebkendőt így valahogy utoltam. Én nézzel, még kevésbé találom meg a bejáratot. Ott van. Teljesen rá kell húznod? Nem szabad? Minél többet. Egy picit tolja nekem? Picit, hogy mert akkor zsírosítja és tud, oké, oké. Na? Hát, húzzuk, az a jó, minél több mered. Lehet? Nem, hát ez a teret. Persze, csak fel. Teret töltjük, egy picit adjál meg. Picivel is már sokkal. Mert akkor ne kelljen annyit. Mindig keresgetem is a bejárat. Ameddig felfér rá, addig. De jó ez a, méret szerintem. Mennyi, milyen ritmusban? Így, egyelőre így, jó? Jöhet egy picit. Talom csak, nem akarom se gyorsan, se lassan. Ez elég feszes. Szerintem egyelőre, aztán majd lehet, hogy belejönünk is. Akik belejönnek, nyilván tudják. Már kiszakadtam. No, ennyire? No, nem, hát... Már itt előbb is. Igen? Nem, mert ez szerintem feszes a sajnos. Ennek nincs értelme, hogy ez még nem egy kalbás sajnos. És most ki szépen hát, mondtad. Ennyire nem lehet feszesre. Mégse. Majd bele, az van, hogy most már utánozzák, azt is tett, és akkor műanyagot azt nem veszi meg az ember. De ez teljesen elnéztető megint. És akkor most így megint végén felpenderíted, ezt jöhet. Úgy összefogom. És akkor nem tudom mennyire feszesre, úgyhogy ennyi a tanulság van. Ja, jó az. Ilyen az jó. Oké, majd. És akkor így meghajsz egyet? És akkor az van, hogy párat csinálunk. Megtekerjük. És akkor jön a másik fele. Lehet? Nem tudom, mennyi van amúgy benne. Nincs. Azért már jó párat tegyeltem. Á, figyelj, állj meg egy picit. Onnan fogod tudni, hogy ebből mennyi van. Mikor fog becuppanni. És akkor attól függ, hogy milyen gyorsan húzod. Jó, áll. Szerintem így. Tehát attól függ, hogy milyen gyorsan húzod, hogy milyen vastag hát lesz. Itt milyen, hát menj, a vastagság nem. Hogy ezt húzod magát, ezt a cuccot? Hát segítek neki, eresztem inkább. Szerintem ez így. Cukik. Így volt a csávó, se csinált semmit, tehát ez egyben maradt így. Szerintem ilyenek voltak azok, nem? Körülbelül. Jöhet? Várja. Öndörgetem.